Hello, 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 sziasztok srácok, sziasztok! Egy újabb nap! Milyen nap van? Szerda. Tegnap este még úgy döntöttem, hogy ma legyen inkább ez a játék, mert nagyon kíváncsi vagyok, már nagyon régóta be volt jelentve, és már nagyon akartam vele játszani. Ahogy láttam, az értékelések nem valami jók, tehát ennél sokkal, de sokkal jobb is lehetne. Meglátjuk, hogy mit tud, mit szeretne tudni. Ugye úgy van, hogy én mindig azt mondom, hogy legyen úgy, hogy amit majd én letesztelek, akkor majd én eldöntöm, hogy jó-e. Nem hiszek másnak. Úgyhogy, ja. Mindegy. Az a lényeg, hogy ez a játék hivatalosan a 2017-ben mutatkozott be először, akkor engem nagyon megfogott, tökre tetszett. Aztán szépen így jöttek ki az információk róla, elég sok, és mint kiderült ebből az 5 évből, ami most történt, az elmúlt időszakban, ez a játék az összes nagy játékból lett összetéve, mint kiderült. Reméljük, hogy amúgy jó irányba ment, nem pedig szarba, mivel hogy olyan játékokból vettek, vagy merítettek, mint a Zelda, amit én például soha a büdös életben nem játszottam. Illetve az egyik kedvencünk, főleg Buglárkának, a Horizon Zero Dawnból. Az egész beszédrendszer és nagyon sok olyan mechanika lesz benne, ami hasonlítani fog rá, szóval meglátjuk. Én imádtam azt a játékot. Hogy meglátjuk, hogy mit tud. Ennél technikai gondok nem lesznek, mint most például a kamerával, de az nem számít. Úgyhogy nézzük, hogy milyen. Welcome to Biomutant. Welcome to Biomutant. Settings. Milyen controls? Audio. Audio, hát ez maximum. Minden maximum. Medium, right, Várjátok egy pillanatot, meghallgatom gyorsan. Na. Szóval, van zenehang, minden hang, mondjuk nincsen nagyon nagy hangja még a menübe, de New Game. Maradjuk a médiumnál szerintem, most nem hárdozunk, mert eddig hárdoztam olyan sokat, de most nem. Itt van velük átudítunk. Na, ő vagyunk mi. Tehát itt létrehozhatjuk a mi csodálatos karakterünket. Rex. Legyünk valami különlegesen. Hova? Ez olyan, mint egy denevér. Ez a kis cukifej. Rex. Define your genetic structure. Aha, oké. Intellektuális. Szerintem randomizáljunk egyet, nem? Nem tudom, hogy ebben a játékban mi a lényeg így igazán. Jó lesz. Ilyenek leszünk, kész. Intellektuál. Legyünk inkább erősek.
Nem, mert szerintem az ész több, mint az erő. Oké. Choose a genetic resilience. Radioaktív. Biohazard, cold, vagy... Bazd meg. Random. Ez így jó, mert mindenből van egy kicsi. Ez ugye a legjobb. Choose your first style. First style. Tökéletes. Pick your main color. Main color. Ne basszatok már, hogy ennyire személyre lehet szabni, ez most igazából hajszín akar lenni? Ahogy nézzük. Én azt mondom, hogy legyünk ilyen különlegesek, ilyen zöldek. Így jó. Choose your detail color. Detail color. Wow! Oké. Legyen ilyen májbetegségünk, srácok, vagy valami hasonló. Legyünk sárgák. Csak hogy mindenhol... Oké, ezek leszünk, én ezt már látom előre. Bocsánat, srácok. Commando. Azt a kurva. Cypher. Saboteur. Hú, bazd meg. Várjatok. Oké, ennek ugyanaz az a Twin Silver trükk, mint ennek. Sentinel. Saboteur. Tehát ő az energiáját vissza tudja nyerni a dodge-ból. Hú, bazd meg, melyiknek legyünk? Deadeye. Mercenary. Legyünk szerintem ők, én nekem ő tetszik, kész. Mercenary chosen. Szerintem ez jó. Ennyi volt. Here's somebody with a troubled past. Így néz ki a játék? To the spotlight of a story that's already begun. Oké, így lövünk. Tehát van pisztolyunk így is. Aha. Bunny hop. We're already at a crossroads. Choosing a path. Oké, el kell dönteni, hogy melyik úton haladunk. Where you make a choice or simply stop living. But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. Oké, I'm dark road. Szerintem megyünk a jó oldalon, nem? Én azt mondom. Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise. An echo of balance and consequence of your actions as you move forward. Tehát itt még vissza lehetne menni, hogy megnézzük a másik oldalt is. Seems more like you're being light-headed if you ask me, but you'll come around eventually. But what comes around goes all the way back around. So, it's better to stick to your instincts. You can't... Van egy jó meg egy rossz oldalunk, amit el Nature, kéne here I dönteni. was hoping we'd be all about natural selection. Szerintem menjünk a jó oldalon, az jobb lesz. That's not instinct, then I don't know. Jobban járunk. Natural selection is all about
evolution and progress. And as soon as there's enough light, darkness will Hopp, ennyi. Hopp. El is tüntette a gonosz. Light. Right is always right. Na, olyan lendőjátékocska. Várjátok? Tényleg amúgy ilyen, hogy... Nagyon. Ez itt a halál? Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Nincsen adat, hogy mennyi az FPS, nincsen benne véletlenül, hogy be lehessen állítani. Sose tudom, hol van. Aha. Do you remember Which the way, bro? beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, Ó, tehát el kell, aha. Predator only grew stronger. Oké. A családunkat is megölték. Valami itt van. Alt. Oké, tehát... Klik, klik! Bassza meg! Őszinte leszek. Ez ez a képregényes dolog, ez kurvára jó. Oké, most kipróbálunk minden gombot, mert ez még mindig tutorial. Szétbasszuk az ütőkéjét! De menő! Milyen? Ez tök menő! Nem tetszik ez a... Aha, tehát ez nem az az idő volt, hogy ő velem most küzdjünk. Tehát inkább meneküljünk, hossunk el. Hát ez kurva menő! It was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. Kettő darab golyónk van? Lehetséges amúgy. Mi ez a bum-bum? The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. Oké. Nyilatax. Aha.
That's going to leave a mark. Ennyi. Kösz. Ez, mondom, a legjobb része ennek, nekem legalábbis a harcrendszer amúgy nekem nagyon tetszik. Átugrik, megnyisszant. Jó, még a kúra majd, vagy a védekezés, ezt meg kell szoknunk. Úgyhogy, igen. Nincsen valami lootolós rendszer benne, vagy valami hasonló? Aha, de. Ez itt most az. Hát ez mi? Elektrik modul. Aha. Ó, tudunk izélni? Pisztolyra rátettük. Aha, itt van egy újabb, ez heal gondolom. Medical supply, oké. Okay. Hosszan kell nyomni, és akkor ki tudjuk választani. Oké. Oké. Ez teljesen jó. The oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Cool. Oké, tehát... Wow! Keep hammering away. Őt kell merőlő. Hajime! Azt a kurva! Hajime! Ki lehet végezni? Bla. Hopp! Oké. Ez tök menő lesz. Ki tudjuk lootolni őket. Tehát például... Ez nem tudom, hogy mi volt. Clink. Oké. Oda nézzetek. Daddy Candy. Ezt kaptuk. Kész. Kész. Egyes. Próbáljuk már ki egy ilyet amúgy. Most én használtam? Használtam. Ja nem? Tele vagyunk. A picsába, ezt bekaptuk. A picsába. Not much left of that one. A picsába megint elkapott. Jó, ez még mindig mondom, ezt gyakorlunk. Oké. Ő volt az utolsó, meghalt. Nem ez a lényeg. Most arra mentünk, hogy... Hoppá. Próbáljuk végre ezt a...
Ezek a... Most ez ilyen, olyan, mint egy ilyen sushi-szerű valami, de én nem értek hozzá. Ez... Arra nő, Energy Pack Medium. Oly, de menő! De amúgy nő magától az élet, én úgy látom legalábbis. Lehet, hogy nem. Oké. Ez még mindig azt mondom, hogy tutorial. Nem kell izgulni. Ennél jobbak leszünk. Én nyomom a shiftet, de nem tud gyorsabban, tehát... Aha, tehát vannak olyan szörnyek, amik... Ezt pont megúsztam. Mindig a pisztolyosat akarom megölni először, mert én ilyen kis köcsög vagyok. Klik-klik! Hajime! Oké, upgrade points. Cost will give you XP. Oké, tehát kapunk XP-t, hogyha itt. Aha, tehát tudunk választani majd ilyenből. A luck amúgy az úgy jó, nem? Vagy intellekt, az túl jó. Inkább az erőre most. Egy. Okay. Range combat. Szerintem a két kard az jó, nem? Én legalábbis ezt preferálom. Aha. Tehát click F. Oké. Tehát click F, ja? Jó. Van bármi lootra való még? Nem útra való, lootra való. Értek. Nekem tetszik. An emergency box from the Az micsoda? A rare sight. És ez nekem miért jó? Club bar. Jó, meg ki tudom nyitni ott a szemközti ajtót. Oké. Juhú! Zsír. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Aha, most fogjuk használni itt. Ja? És akkor le kell húzzuk magunkat? Nekem tökre bejön ez a játék. No, really, I mean it. Ki kell találnunk azonnal erről a helyre. De tényleg. Mondhatjuk, hogy jó volt az átugrás, de ez mi a tosz? The morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Kipróbáltuk ezt a cuccot.
So much damage. Most szét! Oké. Működik. Hadzsibe! Unstoppable! Oké, na. Hadzsibe, le! Kész. Meg is van. Easy. Ja? Meg nincs meg. Hú! Azért ezt így kellett. Tehát azért... Aha. Jó, várjatok egy pillanatot. Egy pillanat, srácok. Ura hódolnak, annyira jó idő van. Nincs melegem annyira. Tehát azért megnyitva volt az ablak. Úgyhogy már azt mindben nem hiszem, hogy nem hallottátok meg. Őket nem lehet lootolni? Hát nem. Igen, a futás az automata. Lehet, ezt ki lehet venni, de szerintem ez úgy nem rossz. Megnyomod a shiftet, és akkor megy magától. Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. Oké, tehát... Egy új világot akarunk építeni, ami... You found a puzzle. Oh! Wow. Just a few moves left. Make them count. Shit! Oh, okay. Ne, már csak egy mozdulat kellett volna. Ez amúgy szerintem viszi le az életet. Sikerült! Harmadjára! Na nézzünk egy kis filmet közösen, srácok. There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. A szennyezés miatt voltak, vagy jöttek létre ezek az állatok. The entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. Így jöttünk létre. Az emberek így létrehozták ezt a utástudszokat. Utásanyagot. Hát ez igazából valóság volt, hogy szennyezzük a környezetet meg minden, szóval. Pew is never a good thing. It's coming from behind that door. A warning label. The box looks like a potential brain melt.
It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. Just a few moves left. Make them count. Ezek nem annyira nehezek amúgy. Hát, There you go. nem olyan nagyon durván agymozgatók ezek a dolgok. De még az idegesítő, hát, hogy ugye lépésszáma van. Ügy! Az a baj, hogyha bejön egy hölgy és nézelődik, az már kurva nagy baj. Tehát most kell neki valami valahonnan, ami ott van, és valahol ott. Micsoda? The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. Segítenünk kell neki. Get up. Slice and dice. Nem érek rá! Hadzsibe! Carving it up. Ja! Smart foe would leave. Könyörgök, nem már, Bogi. Úgy mész itt, mint hogyha valami nem tudod kitalálni magadtól. Paid off. That's the last of them. Mi kell? Talk to the wheeled one before backup arrives. Azt most ne, Bogi, majd utána. Mert utána nem érsz rá? Nem, ott van jobb oldal. És ne az újat keresd, tök mindegy, hogy melyik. Akkor így. Ez a két lehetőség van. Úgyhogy azért, mert lebukszottam meg. Hát még itt szép kedve van. Elég. Oké? Okay? He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out. Imádom amúgy, hogy mindig bazd meg akkor kell valami, amikor nem tudok. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given up. De megtaláltuk. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then, the night everything changed. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. Ezek most mi vagyunk? The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. Ez például tényleg olyan, mint a Horizon. Tisztára olyan a beszédrendszer. A dialógusok. There's no doubt you're the child, and that what Looper Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. Igazából nekünk ez a narrátor, ez a fordító. Long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided,
and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. After the old village was destroyed and you disappeared, a struggle between the families erupted, and over time, the disciples turned against each other. Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. Most gondolom visszaemlékezünk, nem? Ja, nem. Oké, van az az életfája, amivel újra lehet alakítani az életet a Földön. Ez lesz a feladatunk, gondolom, hogy egy új világot. Talk to best before. Ahogy nézel ki? Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Mooma knows you are here. Child, so you probably did. Even the young forget. He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. Potato people. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. Oké, tehát... Milyen picik vagyunk mi? Persze, nem emlékszünk ilyenekre, bazd meg. Kis picúrok vagyunk. Istenem! Nem ugrunk meg. Ó, de vagy meg. Juhú! Úszás! Nem adhatok fel. Tehát a vízbe az, hogyha az a kék csík ott, amit jól látunk, az ott lemegy, akkor meghaltunk a vízbe? Hát ez milyen úszásrendszer? Lehet, hogy ilyen volt az Zeldában, én mondom, nem játszottam azzal, lehet, hogy abban van. Ez a fa amúgy. Akinek nem esett volna az életben. Jó, ezt mondjuk nagyon jó, hogy megtudtuk még most. Hát ilyet vezzünk. Found one. You should be proud. They don't come up for everyone. The Nono's ki energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. Only time will tell. At least his intention is to dedicate his life to it. He has the feeling the fate of the world depends on it. Need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is Hát ezeket tudjuk csak felnövelni a fát. from the Nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the Nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The Nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal energy.
Azzal fogjuk elkapni őket. Elkaptam! Elkaptam. You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for all the help he can get. There's lots of nono out there that need to be guided to the roots of the pensai tree. Oh, it'll need a continuous flux of ki over the 12 months to come, so countless, he'd say. Okay. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. Okay. Tehát igazából csak dobáljuk azt egyszer, majd felnő annyira, hogy to become one with the tree. a földet újraindítsa. No. Figyeljétek meg, hogy kicsi Elvis, meg majd oda fog teleportálni, én meg itt bazakszok. Megnézzük, hogy működik amúgy. Aha. Lőttek még nagyobb gyökerei. Now that you've seen the nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. One day, the land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. Most tudjuk meg amúgy a történetet We kb. already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're doomed. The land won't survive the side effects of the old world's industrial advances. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today. That's not true. She's the reason there's still unity, and the only one strong enough to keep the 6 Wang Fu disciples disciplined. Okay, most megtudtuk. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. Okay, akkor ezt kell csinálni. Fát kell növeszteni, He says hogy új világot it was létrehozzuk. every single day he devoted to growing the tree of life, but now Az he's életpálya. afraid it might be in vain. The Csak gondolom nem lesz olyan egyszerű. die when the end of days begun, and it wasn't long after that the world eaters arrived. The genetic evolution that occurred after the apocalypse that Toxanol Corporation inflicted on the land set the world eaters' DNA into overdrive. Wow! What the fuck? His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Aha, most látjuk, hogy mekkora amúgy a mob. Giz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Nem olyan nagy a mob, de azért... Nocco has tamed the Major and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Na, ennyit tudok az Eldáról. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide. A Tehát machine able to szörnyeket kell ölni. waves of the surf A 4 legnagyobb szörnyet. to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. És aztán úgy tudom, hogy abban is az volt. Out of date
says his friends are Vagy gearing úgy up to lehet stop the World Eaters. előre adni. Légy nagy szörny, de ugyanúgy, mint a Far Cry 5-ben is például, vagy nem tudom, hogy a Far Cry 3-ban is volt? Nem, az 5-ben is. The road Ugye nagy ellenfeleket meg kell verni ahhoz, hogy a fő ellenfelet megver. His friends aren't strong enough to end this on their own. Csak gondolom fejleszteni kell, mert ezek nehezek lesznek, szerintem. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. Nem mentjük meg a fát, akkor mindenkinek fog halni. His friends have prepared something specific for each World Eater. The Mekton, the Octopod, the Majute, and the Googlide are almost ready to ride. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Oké. Hát akkor go! You're getting the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Ez fontos volt ez az információ. M. Oké. Tehát. Ide kéne valahogy eljutni. Know that the Tree of Life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the World Eaters. Oké. Tehát most kezdődik a játék. És kell segíteni, vagy különben eldobult túl... Minden. A signpost maps it out for the cartographically challenged. Let's see. Ez komoly. Tehát ez a fast travel, ahova lepicsálok? Oké. Érdekes, de... Valahol ott legbelül szép dolog. Azt feleborult kurva élet. Ja, hogy ekkora? World Eater that chewed off out of date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The World Eaters have made their marks on our world over time. That's not the Ő volt a first fő. or the last Ő volt village a to leave in its wake. World Oké. Look, a survivor. Glad to see someone made it out alive. Oh, szegényke. Egyetlen egy negatívumot tudok amúgy He's heard the most bele, stories about the terror hogy sok az ilyen megállás a magukasztása a játékmenetnek. but never expected Ez nekem that to túl go sok all the így. way here. Mert értem én. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart.
Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged. Okay. That's a spark of light in you! What's there to like about light? It hurts to look at. Not as Hát much nem as it tudom. hurts to look at you. Always making this personal. And you're always trying to pretend it's not. Nem tudom, nekem most nincsen meg az a... hogy rossz akarok lenni. There's out of date again. He must have missed something important. Out of date says you will make a better stand against the World Eaters with the support of a tribe, and there are 2 nearby. Azért reméljük, hogy egyszer abban marad ez a sok beszédes játék is On lesz. the understanding of the greater good and have a code of honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than ever, teetering on the brink of war. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. Mhm. The Jagni tribe only ever had one conviction, to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Ez kurva jó. Out of date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. He believes the tribe's Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. He can sense you share Myriad's view on the world. The Myriad would embrace someone willing to fight against the tyranny of the Jagni. Out of date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Neki mindent bazd meg elmagyarázni. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. Mindent bazd meg elmagyaráz. Here. Inventory. Odanne. Ó, na jó. Tűz. Tűz kell nekünk. E lesz. E lesz.
Vagy alt. Alt, mert az... Oké. Fejlesztettünk most elég sok mindent. Oké. Na szóval. It's a bridge. Just get over it. Vajon még meg fog zavarni bármit? Flash the slash. Tehát velünk vannak ezek a ninja-szerű valamik. Oké. Upgrade point. És ti kik vagytok? Nem bántatok, ugye? That's sure to be useful. Karizma az a That's legalacsonyabb. more like it. Kicsit az is kell, nem? They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war. Amennyire tudunk, lootolunk is azért, mert úgy hiszem, hogy kellene fog. Ebben a játékban. Durván. Oké. That's the Jagni tribe's fort. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war, or part of the problem. Pics. Ez bazd meg, aki kitalálta amúgy. Let's see. Hello! Says they're wary of strangers. They're at war. Thinks you should just put one paw ahead of the other and make your way up there. The tribe is always open to a new face. Oké. Na. Nézzük. Erőjének segítettem nekik. Úristen, hogy nézel ki. The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes, as the only way they can guarantee peace is through supremacy. The Seed is determined to let the World Eaters destroy the Tree of Life, as it's part of their strategy to cleanse the world and start anew. He welcomes you to the Jagni fort and introduces himself as the tribe's Sifu. The news of a cold-blooded Ronin crossing the Great Wall through the crack in Bunker 1. Ez egy kicsit ilyen oroszos. The wall that separates them from the other side, the wasteland you came from. He guesses the time spent there just left a blank space in your memory, as empty and barren as the wasteland itself. He understands that sometimes we need to lose ourselves to find ourselves. But he's glad you chose to come here. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted.
Sokat dumál ebbe a játékba, ez a make baj. another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. Your Muma invented Wung Fu. Originally, it was based on unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the shuriken, the bow, the staff, the nunchuk, and the hook and chain. 6 fegyver, jó van. The Sifu says it's time to set the past aside, at least for now. Unrest is sweeping the land, and there are rivals in all directions. Jackney doesn't want a new unity between the tribes. Their goal is to become omnipresent and, most importantly, feared. Says there is some darkness in the best of us, even you, and suggests you embrace... Szerintem jó az, hogyha hozzájuk csatlakozunk. Lehet, hogy meg kellett volna hallgatni a másikat is, de... But it seems your mind took control of that big heart of yours. That's a sign of strength. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can vanquish the other tribes. The one he wants to deal with first is the Myriad tribe. The Myriad are too good to be true. They might believe in the greater good and a code of honor, but uniting the tribes and saving the Tree of Life won't change anything. You must stop living in the past. Their kin must put an end to the war before war puts... Szövetséget kötöttünk vele. ...of letting this drag out, or they'll run the risk of teaching the enemy their art of war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. Okay. Even if you see the world differently, you must hit them as soon and as hard as you can. The outcome of this war is up to you. És még mindig pofázik. Tells you Hagyjál már! afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've conquered the rival's outposts, you'll... Your Muma taught each Az a disciple zöld jáde ott amúgy csak olyan, mint aki mini oda. for hunting nor war, Huh? but lately the art of defense has been Kicsi oda. shadowed by relentless attack. Seeing you brings back his memories of the old village. Baby odára gondolom. Jackney doesn't want a new unity between the tribes. Their goal is to become omnipresent and, most importantly, feared. He remembers your kind and unselfish soul and can sense you still have it in you, the will to do good. Anyway, you'll pass your old village on your way to the first rival outpost, but we've got no time to be sentimental. War... Nincs időnk, bazd meg, de itt pofáztak, bazd meg. It's always the little things you remember, and with you it's pretty much the only thing he recalls, that you were little. Na végre. Tényleg sokat duma benne. Ez zavaró. Amúgy nem csúnya a játék, csak... Lehetne szebb is. Szia, Sam! Üdvözlök, és köszönöm szépen, Robi. Nagyon szépen köszönöm. Mi újság?
Most kelték? Can see you're a free spirit, so he'll let you in. The Sifu is always interested in meeting someone open to join Ősek vagy their aludtál, cause. hogy vagy. Mi a... You have orders to follow. Says you should take care. Faszom. Mert hülye vagyok. Hát ez így szokott lenni a hivatalos ügyeknek, sajnos. Hoppá, rossz gomb. Nem mondjuk. Ja. Ja, stamina. És nézem, mondom, az életem megy lefele. Lehetetlen. Az, hogy nem is kellett volna vele beszélni, Ketszó. Oké. Te durva, hogy ugyanaz volt ebbe is, mint a másik oldalt. Beszarok. Na, de visszatérve a grafikára amúgy, srácok. Azért olyan, mint hogyha az 5 év... 5 év? 4 év. Azért meglátszana. Tehát ez akkor, ha kijött volna, ez gyönyörű lenne. Most azt mondom, hogy átlagos. Egy troll! Better beware, that's a mump up ahead. They were Hát, hit wonky mump. evolution, the wonky ones especially, deformed and unfurred. Azt a kurva. Bazzeg! Ja, pont jókor nyomtam. Dur, csak a töke! Csak a töke! Hagyj be! Azt kapta. Nice shot! Ennyit. Ezt nem védtem ki, bassza meg. Jó, semmi baj. Bassza meg, ezt elkapott. Ez mi? Oké, most egy kicsit össze vagyunk zavarodva, srácok. Vagyis én. Bassza meg, rosszat nyomtam. Már nem kell sok. Megvan. Ennyi. Ugye nem a fogorvos megint. Erre akkor vannak ott gondok azzal a fogorvossal most már. Oké, sikerült. De amúgy ez így szokott lenni. Meg a telefontársaságokat szeretem amúgy. Mindig mondják, hogy hűlje magam. Aztán... Várjál. Amúgy odakint volt a legdurvább Skóciában, amikor felhívtuk be ezek az összes ilyen... Mit tudom én még. Értetek? Minisztérium volt minden, és fél órát biztos, hogy 1 órát tartottuk mindig nekik. Közben szólt a karácsonyi zene. Oké.
Na pisíljünk. Let's see. Aha. Okay. As time passes, memories fade. And Ez volt a sometimes things change. gyerekkori It's not about who you falucskánk. were, it's about who you become. Oké. This story is far from over. Vissza még a múltba. Ezek amúgy nem rosszak, hogy így vissza kell menni. Those of a long lost past, like whispers in the wind. De ezektől vagyok kibasznak, hogy elindul a játék, és már jön rá egy videó. Someone who takes each day as it comes. Hát ezzel mi van? He asks how you are today. Goop says he always does better whenever he leaves failure behind. He's happy his good mood is infectious. He wonders where you've been. He hopes you've been out at the lake, practicing your swimming technique. He understands Nem gondolja ez a kis hókácska, vagy nem tudom mi ő, your Muma hogy only has 6 disciples, egy doing just one kicsit thing kicsi ez to a get more done medence in neki. time. He thinks you should really know how to swim by now. Why not? There's no better time to do what needs to be done than right now. Megtanítom úszni. Be is jött ide engem. Segítség! Így tanultunk meg úszni. Azért vagyunk ilyen szarok. He says that wasn't too bad, was it? At least you learned that you'll drown if you don't swim. But you need practice. Lots of practice. Nem fogjuk bántani ezért. Nézzetek rá, hogy You never stop trying. nem tehet róla, hogy Hopes you'll be one of them. nem így kell tanítani az You embert. just need more time in the surf. That's the only way you'll ever learn how to swim. You can never try too hard. Judging by your movement, Hello! it seems you forgot something. You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. The dedication to training is important. You can't rely solely on the fact that Wang Fu is in your blood. You should know, practice makes perfect. As long as Azt kell mondani, amit it'll only make hallani akarnak ilyenkor. She'll see you at the village square. She says that's good. With a passion for learning, you'll never cease. Mondom, hogy azt kell mondani. Ismerős. Here's another Na erről, familiar face ez what's on his mind. agyfasz. Ettől ki vagyok? A kis vakon, nézd már. How you're feeling today? Miért kell mindenre, bazd meg, mindenkivel megállni beszélni ezen a kurva városban, vagy valóban a faszom ki van ezzel? He was hoping you could help him pick up some scrap for a thingamajig he's Az a baj, hogy annyira megtörik az egész játéknak amúgy a jó hangulatát, a jó mechanikáját, a jó He's happy to hear varázsát, bazd meg, ezek a kurva sok szöveggel. You owe it to yourself to protect the environment. You should look for things that are recyclable. It shouldn't take you too long to find Ez them. így van, ez egy vakondokok. Végre. És látjátok, így néz ki belülről egy vakondokok. Így. Az ő szemszögéből is láthatjátok ezt a csodálatos játékot, nézzétek meg. Még a szárny is oda. Ennyi. Csodálatos. Milyen szép szemgörülő van, nem? Na. Most, hogy már a vakondokokságból túl vagyunk. Ezt kell keresni? Hát, most srácok, kukás lettem. Ja?
És ezt a vakon nem tudta megcsinálni magának, bazd meg? És ott áll. He Bruce. wonders what usefulness you found. He says every little thing counts. Amúgy esküszöm jól néz ki amúgy ez a vakon. Anything and asks if you know how to upcycle. That Bocsi, lehetlen megjöttem. teach you to upcycle, and the scrap you found would be a good start. Ne bassz. Így tudunk rafolni fegyvereket? Apácska. Mi a fasz? És hol látom, hogy mennyin van? Azért van itt kraftolni valós tucni. Most ez hogy passzol össze? Jó, igaz. Igazad van, ez kéne, de ez... Összekraftoltuk, ennyi. Legmenőbbek vagyunk. You did well, but he can't help but wonder why you decided to craft a weapon. Még csinálunk a csajnak is. He believes being considerate will help you feel at peace with yourself. He understands, but hopes you won't be needing it anytime soon. Akkor is így lesz, kész. You're not in this world to live up to his expectations, but he hopes you're never going to have to use that weapon of yours. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. It looks like she's starting to lose her patience. Új. Én is látom a szemébe amúgy, hogy a türelmét kezdi elveszíteni most be ez a hölgy. Square right away. Then you've got a good A munka miatt késtem. to share a responsibility to prevent hardship on nature Épp and the tukáztam. environment. It's your future. She wants you to grow up and start thinking for yourself. You really need to find yourself before she's gone. She won't live forever, you know that. But she Nem fog örökké élni. make the most of everyday Kurva shortcuts, élet. especially the ones you share together. Always followed your own path, but this time she needs you to Jó, van, megint az kell. then start by meeting her on the village square and take it Misi from musi. there. She knows you. Misi husi, hasi musi. Always on the move, like the wind. Jó, én elhiszem, hogy amúgy olyan jó útra akar minket terelni, meg minden, de azért nem kell ezt túl erőltetni. Már figyeljétek, megijön a beszéd. They look determined. Better watch out. Tehát, én nem tudom, hogy aki ezzel járt, vagy ezzel, hát You to stop right there ugye, and wonders where you think you're going. aki a Horizon-nel játszott, ott nincsen túltolva ennyire ez a szöveg dolog. You were here looking for it. És nem hiszem, hogy a készítőknek azt tetszett a legjobban a játékban. He wants to know who you think you are. Kung Fu. You'll Nem have ugyanazt to face mondtam? pain at some point. He offers to help you get it over with. Mekkora lökés, végezték? Hello! Te most itten most a földön maradsz. Bassza meg! Elbasztam! Nem tudtam, hogy nyomkodni kell. Elverték a picsámat. A kis szemetek. Megpróbálod. Ellopta a fegyveremet. She asks if you're hurt. What happened?
If confidence is silent and insecurity is loud, she thinks you're absolutely right. The most important thing is that you're okay. Így van. It's time to focus on your training now. You won't need excuses if you are strong in your conviction. És hova tűnt? Elteleportált a nő. És ott fog várni, felkéstő. Hát ha tudnék teleportálni, bazd meg, nem késnék el. Halló? Here's someone close to heart, doing what he does best. Seeing you always puts a smile on your Popsy's face. He wants to know how you... He heard you helped Gizmo clean up. He's proud of you. He asks if you could help him too before you leave for training. He wishes that was true for your Mooma too, but guiding the village into the future and teaching Wang Fu to her disciples seems more important for Most everyone. őszintén szerintek a készítők amúgy nem gondolták, vagy nem hittek abba, hogy ezt eltúlozták, ezt sok szöveget? Mert amúgy ha hiszitek, hanem ezek tönkre tudják baszni amúgy a játék kedvet amúgy. Mi? Mert ha ez is még tutoriálban, az meg én beszarok. To see what you found. Van egy zsöpidet sátáskedből? Considered making the trip out into the wilds to look for a bionucleus pool and refresh his DNA. He can work wonders with pretty much anything and asks if you know how to upcycle. Some aren't. One thing's for sure though, your Mooma thinks it all takes up too much space in the house. He says it's about time you learned how and offers to teach you, starting with the scrap you found. Megcsiszolták önt, hát? Mi volt az a hangban? The style might be too edgy for his taste, but it looks sharp on you. He knows she's already proud of you and everything you've achieved so far. You should take it with you, wear it to practice. He's sure your Mooma will forgive you for not wearing the traditional outfit. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. Nem vagyok benne biztos. Egy bogi. Azt a leborult szivár végig, mik vannak itt a kérdezésben? Na! Biztos vagyok benne, hogy úgy lebasz, mint az állat. Most mondtad, hogy jössz, de nem jötték. Valami szalámiról beszél. Hopes you're as ready as you claim to be. She says she is eager to get started. You don't have much time left before the sun goes down. Akkor kezdjük már, akkor ne dumálj! But there's enough time left for repetition and you need it. Training dummies don't hit back. Wants you to prove that with some practice first. Ez nem esett. El akartam mondani, hogy szerintem az fájt. Jó van már. Mit szenvedsz? Hajime! Jöhetsz hozzánk fübbet vágni, bassza meg.
Azt a kurva, erősödtünk. Antoro. Your Muma says you did well today. She's so proud of you. Még keményebb leszek, csak azért, hogy azt hallja. Never asked of you. Pendrienesenema. Io no massa mandaru. Been working on a present for you, with the help of Gizmo and Wiz. Kanamunta. Kala. You should go see him and find out what it is. You've deserved it. Kanamunt. Says he's always thought so well of you, just like her. Vajon még több beszélgetés lesz? Hogy én milyen állat vagyok? Igazából én egy ilyen nyusziból összetett róka és mókus keverék. Ami amúgy egy biomutáns. Igen. De az elején lehet válogatni. Volt denevér is. Denevérfejű. Gyere majd be! Catchy. Andro. Your Elkaptam. Muma says she's never seen an apparatus as green as this little thing. It's wonderful. Kalino. Pendrienesenema. Thinks you could say that about everything. She hopes you have better days ahead. Kanyala no toro. Kateto puluta. A piece of Scraptronics like this has built-in old-world tech that makes it a potent communication device. Remélem mindenkinek tetszik ez a csodálatos sárga szín. Azt is én választottam meg, azt a kis zöldet a szem körül. It'll follow wherever you go and see whatever you see. Kent si. You're lucky to have such a fine helper with you. Aplitonomuta. Your Muma says you look tired. No wonder. It's been a long day. Pialtuma. Says a good rest makes you ready for tomorrow. Rest and you'll find strength for tomorrow. És még ezt is el kellett mondani, bazd meg! Hogy rákészült? Nothing Értitek? could stop you. De a horrorfilmek, meg a játékokban meg ennyit csinálnak, hogy nem készülnek ennyire rá. Ez most Your Muma eső, de tűz is jó. blazes a trail. Jó, mondjuk ez jó, mert megtudjuk amúgy, hogy mi történt a családjával. Red fire. Hiha! That's just adding fuel to the flame. Majdnem meghaltunk. Ez közel volt. Give it a last burst and you'll make it. Igen, ez múltba tekintés. Most egy kicsi kis mókus nyuszi, meg minden vagyok. Tehát azóta a Moma. A Moma. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupa Lupin. Ha nem értenéd, kedves boglásba, ő az anyánk. A Mumánk. Mi? Van egy olyan érzésem, hogy meg fog halni. Verena mazalapu. Inadagzunka. There's nowhere to run. És van időnk beszélgetni a nagy lemészárlás közepette. Kateto. Várjál, Whatever, tehát még itt is beszélni kell. you need to know she loves you. And everything she's done has been to protect you, your Popsy, and those she was chosen to lead. Kanoruta. She tells you to stay back. És mondja, Her fight még has mindig. nothing to do with you. History has finally caught up with her. Amora kapapon. Exactly what she wants you to do. Here it Az a comes. baj, hogy én úgy érzem, hogy ha vele harcolunk, akkor is Present. baj lesz. Hajime! Csak nincsen fegyverem még, tehát még itt kisbaba vagyok. Gyere csak ide, tesz kis szemét. Őt még fölgyújtani sem tudja, de csak őt bántja. Ajaj! Kap!
You must go through fire and A picsába! water to make Elkapott. it out of here. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. Az a baj, hogyha elfogy az energy, You're in deep surf. Don't megúsztuk. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. Itt vagyok! Mert nem tudunk úszni. Tehát volt egy nagyon jó tanárunk, aki esetleg lemaradt volna róla. Egy fóka, aki bebaszott a vízbe és mondta, hogy ússzák a csöt. Mi most hol vagyunk? Bazd meg, nem figyeltem. Mi most a szoknyájába, meg a seggébe. Na fasz. Most jön az epic halál. A fulladás. És hogy nem tudjuk fölhúzni, mert még picik vagyunk. Tipik. Szegény mama. Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. Na, valami szöveg legyen már, mert úgy csönd van. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity, when all other options are exhausted. The Ilyen kis esetlenek ultimate voltunk. conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. Az futásán. Ő is megment. Mert ugye mi vagyunk a Yourself dies with hát mit? Neo. what you do for your A megváltó. remains. Csak mi tudjuk megmenteni a földet. In their memory. Hát az mindenkit megölt. Na, itt vagyunk. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move on. Ennyi. Ezt is mindig el fogja mondani? Semmire benne nem jó. Oké, ezek a main story-k. Rókus. Nekem is tetszik a játék, csak még egyszer mondom, annyi a baj vele, hogy kurva sok benne a duma. Eszméletlenül. És megint. Tehát, hogy mész, és darabokra szedik, bazd meg. 2 másodpercenként van valami videó, vagy duma. Ami miatt. A picsába. Piu, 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 piu. De összességében szerintem kurva jó, csak annyi, hogy szerintem ez a játék amúgy
2017-ben bejelentett dolog után ez egy kicsit el van késve amúgy grafikailag, de nem rossz. Az eleje? Bocsánat, nem tudtam, hogy 2 óra az eleje a játéknak, de oké. Akkor elnézést. Neked, Boglárka, azért tetszik, mert hivatalosan a fejlesztők is kimondták, az összes nagy játékból lopták az ötleteket. És a Zelda az egyik legnagyobb lopásos dolog benne, meg a... meg a... Horizon Zero Dawn. Azért van benne amúgy annyi párbeszéd, csak túltolták. A picsába bele. Bazd meg, hogy lehet így beleugrani valamivel? Nincs ez az Isten. Nekem ez a képregényes, írásos dolog tetszik a legjobban amúgy az egész játékban. Ez miért kurva jó. It was harder than expected to take down the Fluff Hulk. They've received news a Ronin joined the tribe's ranks and were looking forward to meeting you. A group of Jagni warriors are already waiting for you at Myriad's Vespidut outpost. You should hurry there and help them storm the outpost. Really, it's east of Bricktown. You can spot Goop's Surf Nautica station from the hill it resides on. Figyeljetek! Hogyha ilyen nagy az egyetértés. Most ki fogom lootolni ezt, bár ahogy látom nem lehet. Csak benne vagyok. Az ő szemszögéből is megnézzük. Le fogok menni. És megint egy vágás jön. Figyeljétek meg! Ez a baj csak amúgy vele. An emergency box. Wow. Ez mi a szar? Nothing makes a tight fist. Ez az izé! Csettintő! Csettintő! Mit ér ez a csettintő? Mondjuk ez is igaz. Olyan, mint hogyha ez egy kicsit olyan... Valahogy lenne hozzánk. Nem menő? Ha? Aha. Oké. Úgy hiszem, hogy ez jó lesz nekünk. Tunnels like this still carry echoes from the past. Can you hear it? Nem csak olvastam a kritikákat amúgy az elején erről a játékról. Sok írták amúgy, hogy azért húzzák le ennyire. Mert hogy nem tudnak újat kitalálni. Bassza meg, rossz gomb. Klik. Igen, az a baj, hogy amúgy az újításokat nem szeretik annyira az emberek. Pedig
Nem fasz. Now that's a flesh wound. Lehet, hogy ezzel kéne amúgy megpróbálni? Nem biztos. Middle lifed. Oké. Nem. Meghalsz! Mondom nekem, ami nagyon-nagyon-nagyon eszmetlenül tetszik, az amúgy ez a harcrendszer. Az szerintem kurva jó. Miért nem halsz meg? Halljatok már meg! Hold on to that. Haj meg már, no, na izéljál már itt velem. Ott valami repült. Hopp! Úgy látom, érdemes kukázni. Lehet ilyen. Oké. Hát, föltettem. Ez sajnos így van. Nem tudom, hogy jöjjtek vele, de amúgy azért fura ez most. Ez kell. Your body could change. Ez kellett. Nem mondom, ez a... That notice board? Filled with the leftovers of used-to-be wants. You're getting close to one of those old Toxanol brick towns. Pay attention. The Toxanol Corporation made this place, and then just threw it away when they were done with it. Toxanol never cared about the waste, as long as they didn't have to pay to clean it up. There must be a track somewhere in this brick town. Just hope it's not buried. Oké. Hát, ott is volt valami ilyesmi.
Mármint kipróbálás előtt fikázzanak. Ügyetet. Kedves tudnák. Szerintem ez a játék amúgy jó. Nekem sok a szöveg, de ez az én kis problémám. A flush seems like the tighteners on the piping need to be unturned correctly to drain the flush stool. Just a few moves left. Make them count. Miért volt jó nekem, hogy ezt beindítottam a viccit? That's the kind of trouble you really want to wash away. This corner of the world is called Bricktown. Oké. És igazából a mai világban amúgy már, hogyha valaki azt mondja, hogy szar egy játék, akkor az szar is. Szerintem most a Cyberpunk is amúgy. Lehet, hogy volt bug benne meg minden, de azt is mondtam. Én baszottul élveztem. Jó, az tele volt hibával. Lehet vissza kéne menni, nem? Looks like the fry sparker's knobs need to be in sync if you want to get the hardware working. It's a fry sparker mindset. Boom, you got something. It's not Haha, exactly that's what what you you do. wanted, but you got it right away. Heroes inspire in a way nothing else can. Nem, akkor máshogy fogalmazom. A szöveggel nem lenne bajom, ha a játékmenetet nem akasztaná meg ennyire. Tehát van az az egészséges mennyiség, amikor mész, és nem állandóan megakaszt. Bassza meg, elbaszta. Just a few moves left. Make them count. Nem lesz meg 3-ból. That's spiraled out of control. You need to turn the pegs in sync. Ne, megint elbasztam. That's spiraled out of control. You need to turn the pegs in sync. Megint elbasztam! That's spiraled Ki fog rajtam ez? control. You need to turn the pegs in sync. Oké. Okay. Ó, hogy rohagy meg. That's spiraled out of control. You need to turn the pegs in sync. Oké. Okay. Hála az égnek. Az elején még azt mondtam, hogy ezek könnyű feladatok. Nem, meg ki van számolva, hogy mennyit lehet csinálni pontosan. És ha nem csinálod meg, akkor viszont látásra megbasz az ára. The dark's good for sneaking up on things. Hopp, ott is van valami. Ja, ez a pisilőke. Igen, Boglárka, így van a gyors utazás megjelölő hely, hogy oda pisálunk.
Így van. Most lehet hülyeséget fogunk csinálni, de meg fogom próbálni, srácok. It's Peekaboo Park. Young ones love this sort of place. Nem haltunk meg. Milyen szuperek vagyunk. Te ki vagy? Jaj, te nem vagy jó. First, Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. Oké, egy megvan. crit. Bassza meg, a pisztolyosod kéne. Half-lifed. Mondjuk ez tök jó, hogy mondja, ezt aláírom, hogy az életet. Sok ember nem tud arra figyelni, mint például én sem. Klik, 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 klik. Haj, már meg! Kéne fejleszteni. Hopp! Nem tudtam, hol vagyok. Meghalt! Juhú! Na! De nem ad semmit? Oké. Na. Végül fejlesztjük. You feel tougher. Lát is lehet, na? Good. Még az a massz nekem nem tudom, hogy vagytok vele, de nekem nem annyira tetszik. Azt a kurva! Na, hogy ezt fejlesztjük. De az, akit gyerekkorunkban amúgy elkaptunk a szöcske. Muláról ne is beszéljünk. Én már nem emlékszek semmit. Semmire abból. Azt meg hoztam. Gotta protect that noggin. És múltkor megláttuk, és Boglága mondta, hogy You need to be more streetwise first. It suits legyünk ilyen kemények. Engem se. Mégis valamiért megpróbáltam megnézni. És hogy nincsen benne senki. That's a Olyan. milyen tribe outpost. Hájjá! Tudjátok, hogy mi az érdekes? Hú! Oké, megvan a dobás. Tedd le! Cutting edge. Bassza meg, elkapott. Hű, ez fájt.
tüzet, fasz! Ja, azt te voltál. Akkor nem kaptad a tüzet. The deep cut. Meghalt. Tudjátok, kire hasonlít? Ez a Kung Fu Pandából az egyből a rosszra. A gonosz. Nem tudom, hogy hívták. A picsába. Szerintem lerúgtam a picsába. Valami nem stimmel. Well placed. Halljál már meg? Kösz. Igen, a cica. Nem is tükrös. Treasure the coming day. Hát akit a izéból kiszabadítanak. Vagyis ez a tollas barátunk. És meg akartam mutatni a hullát, de nincs itt. Abban volt itt a hullát. Nem mindegy. Back. Kung Fu. Ilyeneket tudunk. Okay. Jó tudni. Erre kéne rájönni. Hogy ezt hogy használjuk? Papicsába! Őket megijeszteni, faszfejek! Slashing that. Halljál már meg! Meghalt. De a kacsatóla. Beállom. Disgusting. Biomutáns. Just gross. Okay.
Ó, hogy ilyeneket lehet majd... Oké. Okay. Tök javaslom. Can't miss the world eater in the wet. Says you should take it easy. Oké. Okay. Ma majdnem itt lekonfúztam. Ahogy így fogunk ide szórni, hogy meg ilyen... Ó, értem. Ezt eddig miért nem mondtad, bazd meg? Várjatok, pisélnem kell. Ja jó, ez a miénk. Pisi, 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 pisi. Oké. Ennyi. Bucci, bucci. Hit them where it hurts. Inflict as much suffering as possible and make it clear your tribe is a terror to their existence. Clearly, you haven't come here to waste time. Here's the first line of defense. Hát nem valami parák. Ez az újratöltés is tetszik amúgy. Nem kell vacakodni gombokkal. Én már sem tudom, hogy mi történik itt. Meghalsz. Meghalsz. Hajime! Oké, nincs meg. Megmérgezzük őket. Kapják. Egy meghalt. Hajime! De hogy a faszomba élsz még? Meghalt. That's a bomb lobber. Hűha! Nem tudom úszni! Aha, tehát így kell visszaütni. Oké. Okay. Sikerült! Ó, bazze! Remélem közben nem támadnak meg. Give those twirly wheels a turn. De ez most fehér? Just a few moves left to make them count. Ha! Sikerült! Biztos vettem, hogy sikerült. A víz el fog tűnni, vagy most? Yes, the river tub's going down the drain. Igen. Gondolom alulról kell akkor átmennünk. Menő. Menő. Elvágtam. Going. Ez is fontos volt megmutatni, bazd meg, amikor látom. Az mi az ott amúgy ott? Majd nem tudjuk, ki felmenni. Hello! És ez miért volt jó, hogy én ide bejártam? Ez ilyen nagy bombázó, nehéz bombázó. That cage is holding a helper. Honnan emlékszel te ilyen szövegekre benne? De volt, emlékszem most, hogy így mondod, de én ezt bassza meg. Fejből én ezt soha nem tudtam volna megmondani.
Hú, azt kaptad, öcsém. Már megsajnáltak egy pillanatra. Még nem végeztünk ki amúgy senkit. Ki kéne végezni? Kapta a tüzet! Instant tűzhalál! Egy megvan. Hú, azt pofán kaptad. Ja, én meg várom, bazzeg, hogy mi a szar csinál? Én nem akarom kimenteni, nekem az a fegyver ott belülről kell. Nem lehet azt a szart. Says they've been treated fair, but is glad to see you. Hopes you'll treat the rivals with the same respect they treated them. Wishes there was another way, but they'll do their best. Áll ide! De nagyon gyorsan. Na mondjátok ide! De szétbaszom őket most, úristen! A sharpshooter. The scaffolding looks unstable. Lebasz már, hogy van sniper! Better stay clear of the red ray. Here's the second line of defense. Second line. Igen, ez amúgy olyan tipikus. Mi ez a vízipisztoly? Bassza meg ezt a kurva gombot, ezt ki kéne cserélni valahogy. Red means danger. Hegyime! Szerintem megdöglöttél? Azt a szart kéne lelőni onnan. Hányd el magad! Oké. Az ogre! És ez honnan lát? Vagy mit lát? Dögölj már meg ott! És ezt hogy kéne kinyírni? Jó kérdés, mi? Meghalt? Ide kell jönnie. Hogy ráboruljam. Még egy. Ezt a balfaszt. A barrel shoot. Smack it to get a barrel out of it. Then hit it toward the gate and blast it. Ja,
Lehet, hogy az volt amúgy ilyen maszkon belül, tényleg. Más nem tudok elképzelni. Mi a szar? Mit lőttél, te hülye? That looks splodid. Aha, robbantani. Not too close. Kaboom. Hú, You're in. ez menő volt. Nem? Ez nekem nagyon tetszett. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Hát a fedetlen boglár. Hát én mámám. Találtam. Ó, haladunk, ugye, mert ezeket a sárga területeket Says you made them weaker, but they el kell foglalnunk. Your Sifu thanks you. Your Hogy tribe is igazából, growing stronger. ugye az elején azt mondták, hogy a kettő klán közül kell választani, az egyikkel jól járunk, a másikkal is, de van mind a kettőben valami hátsó szándék, ami nem jó. Nem vagyok benne biztos, hogy amúgy a jó oldalon állunk. Annyi fegyverünk van, bazzeg. Olyan. Says you did a great job capturing the outpost. You've earned the privilege of carrying the tribe's weapon. Says you're lucky to have the honor. Out of Date says he's doing his best to keep up, but from what he can tell, it seems you're making progress with the tribe conflict. Tudjátok, hogy mire hasonlít ez a karakter amúgy? Volt a Star Wars-ba, a kocsmába. Hát, kocsmába lévő. Nem a szaxofonosok. De ez milyen állat akar lenni? Milyen biomutáns állat? But Out of Date emphasizes that solving the tribe conflict won't matter unless you help make a stand against the World Eaters. That's the sound of impending doom. Out of Date's premonitions of imminent disaster are true. The porcupine needs to be handled. He says the time has come to confront the porcupine at the end of the east route. Goop is working on making his goo glide strong enough to break the waves out to the World Eater. Hogy eléggé jól néz ki azért a pisilőkék, nem? Azok a sárga pöttyök a pisil. You should get over there and see what you can do to Medvediszta ember az. Sonic lett. Amúgy az se rossz. Tényleg. Hasonlít rá, basszus. Tényleg. A Eggre? Mr. Egg, vagy mi a fasz a neve? Dr. Egg? Nem tudom, nem vagyok otthon Sonicba, csak megfaszhatott tőle. control your destiny, or someone else will. Látod a nevem, Lalu. Veled mit lehet csinálni? The vendor says you can browse his goods anytime during opening hours. Suggests you take it easy. You won't strike a good deal. Dr. Eggman. Look and see what you might need. Szóval még ezt is tudjuk. De tehát itt tudunk... Te ki vagy? Says the state of the goo has grossed over time. Miért követ engem? Anything Na still jó. lives in it. Azt hittem engem követ. It's hard for all sorts of guppo to breathe while coated in gunk, not to mention swim.
If it wasn't for Gil, who gives them a good scrub now and then, they'd probably be dead and gone. Figures you can find Gil at Burble Bottom. Never leaves his little oasis for long. Says there's a lot of short, but you look for a clean part of it and Gil will be there with you. He tries to... Figyelj, már add már ezt a sapkát, az jobban néz ki, mint az enyém. Meg kéne lopni a fejét, majd észrevenni? Figures Gil would appreciate that, and so would the Guppo. Mi van ezzel itt? Kinek, vagy mit ártottunk neki, hogy itt pont ide járkál állandóan? Oké. Ide pisiltünk? Meg volt pisilve? Let's see. Igen, meg volt pisilve. Jó, akkor... Aha. It's so active out here with the light. Egyre több fegyverünk van már, ez tök jó. Level up, basszus. Nem vettem észre. Melyiket kéne szerintetek amúgy az uborka szezont? Lehet, hogy az uborka szezon most, nem? You got the moves. Most azt. Ezeket is tudjuk fejleszteni. Ehhez több kell. Ehhez is 2 nyuszi kell. Ezt fejlesztjük. Oké. Olyan nyusi. Nyusi? Sushi? Sushi? Vushi? Most már akkor tudjuk. Hivatalosan. Ez lesz a space. Ez az odabaszó, megbaszó. That there's Subnautica Station. Goop flounders around in there. Megnézem, hogy mi van alattunk. Amúgy a zene, a hangulat szerintem rohadt jó. Amúgy tényleg van egy ilyen kis kung fu panda beütés. Mi apja horkol? Maradjon oda be. Ez a csávó csúcs. Gulpo ain't the easiest tongue, but I think he says he's happy to see a friendly face. Not too many of those around these days. Says it's good to see you again. He's Goop. You might remember him from the old days when he tried to teach you how to swim. Goop says you were always so righteous as a child, and he can still feel it, even at a distance. Goop says memories fade surprisingly fast. We are all pieces of what we remember. It's only together we can remember the story as it was. He recalls you wouldn't put in the time required to learn how to swim.
Mondjuk mennyire hathatnak ki vajon a játékba ezek a választások? Esetleg valaki tudja. And protects them until we are ready to face them again. He understands you've returned to face Lupa Lupin. That's the destiny you've been carrying within yourself all these years. He says that the catastrophe back then didn't vanquish the good in you. It's still there, as bright as when you were a child. Now the time has come for you to remember and act. He thinks that's the right thing to do. It's only when you have forgiven that you'll find peace. Fan that flame! Oh. Wait, no! Bright light blinds! It's dangerous. I've got all the cold sick birds. Ezt mondja a sötét oldal. You have to insult Az me like ördögünk. this. I don't have to, but I want to. Says life on the goo is wide open. You have so many choices of where to go. Some harder than others, of course. Which kind do you like? Menjünk a kemények Pick vagyunk. the open surf then. The trouble is you can only rely on yourself, at least until you reach a new Ó, shore, miben lehet mások? make new friends. Figures the world is a goner. Even the goo will go gone. Gongongam. Thanks you for doing everything you could to de-goop the surf. Wonders why you're flapping around with the Jagni. They spent... Figures you must have met different Jagni than he has. But hey, back to the goo. Knows yesterday is already gone. It's what you do today and tomorrow that'll move you forward. You need to set the past aside, at least for now. Őszintén, ezt is, aki leszinkronizálta. As the pollution has Hogy tud ilyen hangot the kiadni? insulation of his suit. So he must salvage enough scrap to fix up his goo glide, Nagyon menő. starting with the old wreck box outside. Szinkronizálják amúgy nagyon jó. You should return when you've retrieved the scrap. There's no time to waste if you want to make the goo glide strong enough to fight the porky puff. It's not that it won't keep your head above the surface, but it needs improving to carry you across the thick goo out by the porky puff. Pisi. Az. Én is arra tippeltem. Amúgy. Let's see. Így megy a pisik, így. Look out for the bigger creatures that roam Okay. around here. Vagy igen, az úgy mondjuk azért spontánabb lett volna. Valóságjuk. Okay. Mi ez a zene? Aggasztó a zene. Nem tetszik ez nekem. Wow. Itt kell átmenni. Jaj. Oké. Just a few moves left. Make them count. Ja, jó, sikerült. Jézusom, farkasok! Kipróbáljuk.
Oké. Egyszer a redvás életben csak ki tudunk végezni egyet. El akarom nézni, hogy milyen a kivégzés. Oké. Kéne. Oké. Oké, még egy. Öcsima! Oké. Sikerült. Visszaváltunk. Az eddig is itt volt. Ja, ezt meg ja, ezt kaptuk. Az micsoda? Valami legendary van benne? Felvegyük amúgy? Rossz helyen vagyok amúgy. Outfit. Kérdés, hogy tudom ezt fölvenni? Nem látom. Micsoda? Ó, hogy bassza meg. Just a few moves left. Make them count. Oké, ez is egy új. Ja, én meg várom. Hagyjuk már, mik ezek? Az előző Jackie, azt kell nekünk. És itt? Climb spot. Wow! Ennyi idő után is van még olyan, amit még nem csináltunk. Kemény. Tudok repülni! Puty. Gyere, bazza! Ó, mellé ment! Most lesz véget. Ja nem, megugrottam. De megöltem. Ez mi? Oké. Ó, bazzag, itt is vannak még. Jó, semmi gond. Amúgy nagyon jó az a kis botocska, mondjuk botnak. Vajon észrevette?
Mi bazzeg? Oké. Oké, ezek nehezek lesznek. Swing like you mean it. Sokkal jobb. That's just awful. Oké. Step around here. Ez mi ez a zöld? Amúgy. Mi akar ő? Élet! Azt a kurva! De most miért láttátok ti? De nem láttam a Jackit. Things are happening. It's not just anyone that's awake and moving. Az igen. Milyen gyorsak vagyunk. Ez mi a szar? Tudjátok, hogy milyen? Olyan, mint a Star Wars-ban, ami... Igen, minden Star Wars van, kész. Ami ott az erdőben, nem tudom milyen bolygón, az Endor bolygón, tököm tudja, amikor ott a rohamosztagosok ott ültek rajta, azt kergették a Leiát, meg ilyenek. Nem tudom milyen neve. Miféle ruhákat ad ez a játék? Ez volt az arany? Eléggé fosul néz ki, amúgy nekem most olyan nem jön be. Ja, ez az. Nem? Nem, ez nem az. Cute. Biztos, hogy ez volt. Ez olyan köcsögül néz ki. Sokkal jobban nézett. Looks like the switches need to be turned to match so enough charge can flow through the conductors. Just a few moves left. Make them count. Tehát most ez ugye, ami rajtam van, nem? De arany! That's enough electric current to initiate the actuators and activate the Mit? framework. Miért nem tudok rámenni? Need more battles under your belt. Oké. Haladnunk kell, hogy nagyobb levelőek legyünk. Csak akkor tudjuk felvenni. Elég érdekes. Oké. Ja, ott is írtam.
He's got the goo glide functional. You'll have a pull hook and a... There are lots of valuables left behind on the surf floor that the salvage net will enable you to haul. You just need to find the right spots. Amúgy ez most egy póka, nem? Devised a cannon for the goo glide, but instead of bullets, it flips quacks. Squeaky distractions for the triple attentive talking, which will give you time to get yourself in position. The best way to find quacks is to talk to Gulp. He has the bearings of the surf archipelago and knows where the quacks like to float. This means you will have the privilege of visiting Gulp in the Sinky Dink. He's not sure, but the quack De milyen szépen tartja ott a hasám. from a cargo surfer that went under in the olden days. The squeaky material Fóka, apatesttel, kacsalábakkal. Így van. Így már tudunk menni majd a vízem. A vízbe. De bassz már! Juhú! Jó, hogy ez a boost. Csak szólok, hogy be van nyomva. So bright out now. Hogy is lehet? Ki mit lát bele? Akkor hód, apates, kacsaláb. Ez a boost? Ez a gyorsaság? Oké. Welcome to the surf archipelago, where the Jó, horizon jó, rests tetszik. on the surfy goo. Mondjuk ez mondjuk azért legalább... Found Hockwer, a prime village. Tehát vannak ilyenek. Hú, a Tom és Jerry egyik részében, This beszarok. here is the Sinky Ez itt egy kocsma? Room of Gulp, at the very least. Ja, ez egy kocsma! Pisilnem kell. Let's see. Ezt meg kéne vezetni az összes játékba, komolyan mondom. Zseni. Ez az egyik legjobb dolog benne. Bocs. Kocsmáros! Hajt nekem ide mostan egy söröcskét? Azt a kurva mekkora vagy, basz meg. He's pretty sure he's heard of you before, although the details are maybe a little hazy. He wonders if you have something for him to drink. Says it's both everything you could want and never enough. Na és ő mi? Says you look like you've got a powerful thirst to do something in this world. Good. Nem tudom, sólyom, sasszerű valami. It seems like you've been drinking in your destiny and liking the flavor. Hát ez nekem tudja. Wonders if you could take the time to help a man slake his own thirst. You'd be doing him a liquid solid. You're a do-gooder, so you know you want to. Find a way to wet your whistle before the world comes to an awful dry end and leaves us all thirsting for more. Igen. This life's like a Igen. mystery drink. Sometimes it's amazing, and sometimes it's... Igen. Sure, that's the Igen, Boglánk, ez tényleg amúgy tett menő. trying new ones, or life gets dull. Says you should Nem áll itt tornyokba fölmenni, azt leugrani utána. Aki nem tudom, mire beszélek, Assassin's Creed. try to help, no matter that the world's fate is hard to swallow. Ez a menő. Thinks it's funny you wound up with the Jagni. They drink so little, like birds. Can't understand that. Everybody's thirsty. De azért van egy ilyen játék, amivel fogunk majd játszani még. De ezt rendingbe is kell üríteni. Says you'd be as bummed out as him if you came for Te the már csak hot tudod. stuff. Te már játszottál vele. Mocker,
Nimhimbibble and his favorite radium syrup. That one's even more intoxicating now, aged in truck tankers and all. Without a drink, and radium syrup especially, he can't move, much less think, as the power of his mind is directly proportioned to the quantity of syrup he swigs. That's why he's called Gulp. The drink helps him forget the state the world is in, but it only lasts until tomorrow. The world is Megkérdezzük. figures the real problem is finding something to drink. He wants you to know he has other interests too. He's the Surf Epelago's self-proclaimed ornithologist, for example. There are other ways than a cold drink to relieve stress, even in these dark times, and, fortunately for you, he can help. Watching Pippi's flap is calming, but better yet are the ones you can look at and touch, like quacks. Squeezing them is a great way to relax. Says he read that in an old world book. It means you're an expert of all living things that flap and tweet. Hát ez meg napozik. Level up. Most nézem. Your mind expands. Some things will sleep soon. Others are waking up. Utána vettem észre, hogy ez villog, ami robban. És várjatok már! Leave that ride. Gulp tells... Ja, hogy majd akkor kell visszajönni, akkor most miért volt itt? Nem bírtam. Jó. Barnám. Oké. Tehát még ilyen is tudunk. Oké. Kraken! Careful of the goo. Csak óvatosan. Down is easy. Up is the hard bit. Hát bazd meg, ilyen sem volt még. Bazd meg. Plusz. Plusz. Plusz minusz. Yes! Kíváncsian várom még, hogy mennyiféle lesz. Tök menő. Az elején azt hittem, hogy amúgy egyféle lesz, mert az elején csak az volt. Locked up tight. A picsába. Mi ez a zene? Aggasztóan jó.
Azt a leborult szivar vég. Makes you look Tessék, már is rajtam van. Ha? Okosabbnak tűnök ebbe. Boglárka, akkor ezért hordoztál is ilyet? A rohadt életbe. Lehet kell nekem is egy ilyen sityak. There are places up ahead far worse than this. Most várjatok már! Ide ebbe az ajtóba nem lehet esetleg betörni? Egy ilyennel? Locked. Nem. Megpróbálom. Ajaj. Ajajajajajaj, ez baj. Batter 'em down. Meghalsz! Meghalsz. Elkaptuk! Itt van még egy! Most... Azt hittem az életfájához való kellett. De nem. És na, még már elolvastam, hogy mit kell kapni. Ez micsoda? Supposed to step way back. Jobbnál jobb fegyvereket kapok. Komolyan. B32. Ennyi. Wow! Ilyen, ez a legendary, a piros. Pimmuf. Oké, hát ilyet csak kaptunk még. Gross. This place stinks. You need to line up the switch. Várjatok. Ez micsoda? Ez jobb szerintetek, mint ez a kis... Hát szerintem nem. Mindegy, eltesszük. You need to line up the switches so they match. Aha. Másik irányba kellett volna. Just a few moves left. Make them count. Egy kéne. Meg lett volna. The hair of one electrified. You need to line up the switches so they match. Másik irány. Bristles like the hair of Ez one baj. electrified. You need to line up the switches so they match. Oké. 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 Good. That's enough electric current to initiate the Ez volt az ajtó. activate the framework. Oké. És hivatalosan megvan minden, ugye? Igen. Zsír. Wouldn't want to be behind that.
Pick your path carefully by whatever you can see. Ó, vizesek lettünk, de van, szóval is néztem eddig. Gulp says Ja, nem is hozzá kell visszamenni. he's not in a... Thanks you for understanding how dire his thirst can be. Light instantly banishes dark. How much light do you really need? All the light, all of it! I mean, you could leave a little space for the dark. All the light. Hogy ezek hogy szapatják egymást, meg szivatják komolyan? Hova kell elmennünk? Újabb fejlesztést kaptunk. Hogy a VR-ban-e? Ki kell tanulni mindent. Kimaxoljuk. Oké. Ezt meg megcsináljuk. Jobban tettem amúgy most, ez tök jó. Ezt sem vettem észre eddig, hogy amúgy mentik. Milyen szépen ugrott be. Has centuries of old waste. You're cut off from the world above. Wow, oké. Kifingott. Ja nem, ott lett vannak. Super effective. Tsunami! Watch it. Megvan az utolsó. Egyes. Milyen sejtelmes zene van. Tök jó amúgy, hogy mutatja a játék, hogy mi erre van.
Kivégzés! Hát valami hasonló volt. Inkább ultra kombó. You're hurt bad. Ott van most! Uff. Most kapja? Ja, meghalt már, azért nem tudom végigvinni. Jó, megvan. Csak nyugodom. Arra kell majd mennünk, csak itt erre kíváncsi, hogy mi van. Vagy innen jöttünk? Nem innen jöttünk. Nem. Tiszta Rambó! Most már mi ez? Rambókusok lettünk. Aha. Az ott pik! Az ott micsoda az itt, aki errefele így sétapikál a kezébe. Most megpróbálom az Axel módot, bár szerintem már észrevesztek. A picsába. Szia Szen, köszönöm szépen, hogy itt voltál, és köszönöm szépen még egyszer a bitet. Nagyon kedves voltál. Remélem tetszik amúgy, mert lesz még akkor ez a stream. Ha tetszik a játék nektek. A picsába bele, ezek erősebbek a kurva élet. Hajime! Átcsúsztam a lába alatt, de menő volt, de jó ég! Úristen, de menő volt! Hát ez kurva menő volt. Úristen. Azt a kurva, ez ilyen lesz. Fúj! Ja, azt hittem kígyó. Az meg azt hittem kígyó. Aha, Flex those smart muscles and open the hatch. Just a few moves left. Make them count. Király. That should be enough glow juice for two. És merre megyek?
Visszafele kell menni? Gondolom. It's not stairs, but it'll do. The world is awake. Aha. Ne nézzetek, milyen jókat kapunk amúgy, komolyan. Egyre jobb Whoever cuccok. left this climb stringer here? Igen, ez most jól jött. Bakker, ott volt még valami fönt. Hát akartam ugrani. Sose tudjuk meg, srácok, mi volt ott. Says Ja, csak egy izé. suppose. Ja, ilyen melléküldetés, aha. Be careful with the spiral. If you can find one that works, you can fill the looks forward to. Oké. Nem biztos, hogy erre kellett volna jönni. Itt nincs valami füty vagy valami? Point it in the Na, right direction and blah. ezt is kipróbáltuk még így a végére. Take this seriously, or it'll take you. Ja. Gulps És wants to visszafordul. take you with him on a super funny happy slide. Sharing is caring, and one drink for two is just right. Gulp says seeing your face is like seeing his own reflection at the bottom of a glass. It never gets old. Milyen jó kis cipője van amúgy a kis A rendezvous, sólyom, and it's sas, on you to kakas, make it csunk. There's even lábához. the syrup is more intoxicating now from being aged in a radiated tanker. Ja. He's sure there are even more tanker trucks with radium syrup out there. Tells you that this time you can make it a double. Simán, meg fogjuk találni meg. Gulp says drinking shouldn't keep you from thinking. Says you should take it easy. Na, saving. Lehet menteni így is. Oké, srácok. Ó, itt megírja is. Király. Őszintén leszek, srácok, nekem nagyon tetszik ez a játék. Nagyon le van húzva. Az elején nekem ezek a dialógusokkal voltak problémái, most már nincs annyi, hála az égnek. Úgyhogy mindenképpen fogjuk folytatni, mert érdekel amúgy az egész, hogy mi lesz. Nekem tetszik. Tehát, ahogy mondtátok itt, Szer is, meg Boglától is, meg mindenki. Próbálja ki, aki meg tudja ezt tenni, vagy ki megvette, vagy mit tudom én, bárhol lehet, amúgy majd lesz ingyen is valahol. Próbáljátok ki. Szerintem megéri.
Tök jó a hangulat, a grafika elmegy, aranyos kis karakterek vannak, a harcrendszer szerintem zseni, ez tényleg jó. A történet is amúgy most kezd jó lenni. Úgyhogy, ja. Ha tetszik, srácok, majd akkor nyomjatok egy lájkot, írjátok meg, hogy amúgy ott tetszik. Vagy hozzászólásba, vagy Discordon írjátok meg. Mert én szeretném folytatni, úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszett. Akkor mindenki menjen ebédelni, jó étvágyat majd hozzá, hogyha még nem ebédeltetek. Aztán szép délután 5 órakor, inkább este délután, késő délután, Boglárkával találkoztok egy új játékkal, turistáskodni fogok is, azt hiszem. Úgyhogy majd akkor találkozunk, jó? Addig is szép délutánt addig, srácok. Na, sziasztok! Spectacular.